Hello, sziasztok, én Ajnás vagyok, és ebben a tutorial videóban megmutatom nektek egy olyan programot, amit saját magam fejlesztettem. Innen is köszönöm szépen Norbinak a javaslatát, hogy ezt közölte, hogy fejlesszem le. Úgy gondoltam, hogy miért is ne, hiszen én is játszom ezzel a játékkal, és nekem is elengedhetetlen lehet a mentésembe, ami nektek is, hogyha például már 30 évet játszotok egy mentéssel, és csak Regen játékosatok vannak, hiszen ez a Football Manager Regen kezelő, és most lépésről lépésre mindent megmutatok. De mielőtt elkezdenénk, jöjjön a GG Cards. Sport, anime, gyűjtői, vagy esetleg ritka exkluzív kártyák, a GG Cards mindent beszerez neked közvetlenül az USA-ból. Miben jók? Eredeti és minőségi kártyák. Bármilyen típus, bármilyen sorozathoz. Megbízható és gyors beszerzés. A GG Cards a te kártyaboltod lehet Amerikából. Akár kedvenc sportolód, anime karaktered, vagy egy limitált kiadású kincsután vadászol. Akkor nálunk biztosan megtalálod. Írj a Facebook oldalunkra és elhozzuk neked gyűjteményedben a következő nagy dobást. GG Cards. Ha kártya, akkor csak Amerikából. Úgyhogy akkor lássunk is neki. Itt találjátok az első oldalt, de amire szükségetek van, ugye magyarán ez a program, egy aktív mentés a Football Manageren belül, és egy Genie Scout alkalmazás. Mindent megtaláltok a leírásban, és akkor mindenre kitérek részletesen. Itt találtok egy táblázatot, hogy itt tudjátok konkrétan kikeresni, de hát ugye mivel nincsen senki, így konkrétan üres. Úgyhogy hozzáadunk egy legend. Kér itt egy hibát, hogy hiba a region hozzáadásában, mivel ugye a ID nevű cella nem található, de ezt nem kell figyelembe venni, hiszen létrehozta. Rányomunk kétszer a nyilacskára, és létrehozzuk. Tehát rákeresünk úgy, hogy név, hogy beírjuk a nevét, például, hogy láttátok, Pavel Lewandowski, és akkor csatár, 17 éves, ugye kapáslövésekkel próbálkozik, ezt ugye úgy tudjátok megnézni, ha rámentek az illető profiljára, és akkor áttekintés, profil, és akkor itt a jelenlegi képesség 53, játékos képesség, kapás lövésekkel próbálkozik. Leírásnak most megadjuk azt, hogy első karakter. És akkor adtok hozzá egy képet, amely bárhonnan lehetett, le is menthettek, illetve majd egy mappát is létre fog nektek hozni, Region Images néven. Tehát itt van például, legyen ő, most tök mindegy, most nem fogom megkeresni, mert rengeteg kép van, úgyhogy semmi értelme, és akkor ugye itt van a programban is, be kell töltenetek itt a mentést, fontos, hogy mentésbe legyetek, ezt még egyszer kihangsúlyozom, és akkor rákattintotok, és 90-es a potential ability-je. Ha mindennel megvagytok, módosítások, mentése, region lista, ugye létrehoztuk region keresés, és itt van. Létrehozunk még egyet, ugye először nézzétek meg, hogy minden működik-e, és akkor rányomtok erre, legyen ez pedig Osza, Ariel, és akkor ő támadó középpályás 16, és akkor megnézzük az ő tudását is a játékban. Itt van áttekintés profil, 56-os, és inkább a passzkeres gólszerzés helyett. Meg is nyitjuk a programot, 56, és akkor itt van inkább a passzkeresi gólszerzés helyett, és akkor csatolunk neki is egy képet, legyen ő, és teljesen tök mindegy, és akkor valaha volt legjobb játékosom. Ugye akik ott vannak Twitch-en a streameken, azok tudják, hogy már nem ezt a mentést használjuk, hiszen rengeteg bug volt, de Gragó segítségével megoldottuk a dolgokat, és minden a helyére állt. Rákeresünk poszára, és akkor itt kiírja, hogy 84-es a potential ability-je, amit és írunk, és ha minden megvan, elmentjük. És ha mindent jól csináltunk, mindkettőt megtaláljátok, tudjátok szerkeszteni, tudtok név alapján, tehát például beírom azt, hogy posza, és akkor csak ugye őt dobja ki,
ugye, ha törlésre rányomtok, nem őt törlik, csak a keresési előzményt, tudtok tulajdonságokkal akár, tehát hogy inkább azt keresi, és akkor kidobja, illetve tudtok keresni leírás alapján, tehát hogy valaha, azt hiszem most osztottuk meg, így is van, vagy például első, azt hiszem első, így van, és akkor Lewandowski dobja onlyba ki. Tudtok kor alapján is szűrni, tehát például megadom azt, hogy 15-től 16 éves korig keresem, akkor csak Posza, de ha csak 17-től keresem 20-ig, akkor only Lewandowski. Tehát a potenciális pedig 90-től keresem 200-ig, akkor ugye 15-től keresetek ugye 45-ig, akkor is csak only-ban Lewandowski-t fogja kidobni. Tehát itt van minden, amit szükséges, tudtok még ugye egyébként bőven létrehozni, egész nyugodtan, tehát annyit hoztok létre, amennyit csak szeretnétek. Tehát például itt a 13-as, itt például ugye ott van a játékunkban már várt, őt nem is tudom, hogy is hívják, de meg is nézzük. Hirtelen nem tudom, de ezt mindjárt is nézem. Itt van Marquardt Robert. És akkor megnyitjuk a Ricsenkező Robert, és akkor én középső védőt adok neki, 17 éves, ugye a jelenlegi képessége 44, ugye játékos képessége nincs, pár rosszul adjuk hozzá, jó és mérges idő például. Tehát megadunk neki is egy tökre más képet, legyen ő, és akkor rákeresünk arra, hogy már nyilván lehet sokat fog kidobni, de ezzel nem kell törődni, rákeresek, és 76-os potential ability-je. És ha mindennel megvagytok, elmentitek. Nyilván a legújabbat fogja, tehát mindig odafigyeljetek, hogy egyszer egy region hozzatok létre. Tehát mindig hozzatok létre, tehát hogyha létrehozzuk egyet, először azt szerkesszétek, mentsétek el, utána jöhet a következő. Utána a következő, tehát utána már amúgy egyszerűbb ez az egész, hiszen hogyha bementek ide, egy pillanatot kérek, hogy éppen miért... Ja, igen, rájöttem. Tehát akkor például bejöttök ide, és akkor például bemegyek oda, hogy Marquardt Robert, és arra gondolok, hogy meg akarom cserélni, ugye nyilván a kép az törlődni fog, de vannak ilyen problémák, például megcseréltek ugye a nevét, akkor ugye teljes mértékben ugye megfordítja. Tehát mindig erre odafigyelni. De mondtam, hogy kérdésetek van, Discordon megtaláltok, illetve a videó alatt is nyugodtan kérdezhettek, minden fontos adat a leírásban, úgyhogy használjátok egészséggel, remélem hasznotokra válik. Kérdés esetén, ahogy az előbb említettem, megtaláltuk DC-n, úgyhogy találkozunk a következő videóban. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, illetve egy feliratkozást. Én Ajnas voltam. Sziasztok!